Kolod baliva v pönihima, nefes Yehudi homia, ulfatem Isra kavadihima. Szomorú apropóját adták az Izraelben történt események az idei emlékezésnapi programnak. Az immár 8. éve megszervezett találkozón több mint fél száz ember, köztük számos fiatal zarándokolt el Pelejtére, Kastenbaum Márton Rafael sírjához. Az emlékezésnapi program mindig ezzel, a ma kizárólag Szlovákajkú kisfalu határában álló sír meglátogatásával kezdődik. A pelejtei sír egyben szimbólum, a feledés szimbóluma. A gazból szinte az utolsó pillanatban előkerülő emlékosztopot és a körülötte álló néhány sírt hosszú kutatás után találták meg. Ez volt az első lépés ahhoz, hogy az emlékezés elkezdődjön. Az igazság az, hogy mikor én elkezdtem kutatni a épületünk történetét, az egykori Kestenbaum iskoláját, akkor Kanadába leltem rá az anyagokra. Az iskola a zsidók körében külföldön ismert. Amerikában, Kanadában, Izraelben tudják, hogy itt ez az iskola volt, csak a magyarok felejtették el, hiszen nem volt igazából információ, titkolózni kellett. Közel 60-70 éven át semmilyen információt nem adtak senkinek, aki itt élt ezen ügyben. És hát úgy gondoltuk, hogy minek után ez egy világhírű iskola. Az akkori 19. század második felének egyik legkorszerűbb általános iskolája volt Európában. Méltó módon meg kell emlékezni róla, meg kell örökíteni, és a történelem számára újra elérhetővé kell tenni. Idén nagyon sokan eljöttek erre a megemlékezésre, és különösen jó érzés volt, hogy fiatalok is voltak itt, tehát gyakorlatilag újra hallottak a Kastenbaum Márton nevét, ha most és először és egyszer akkor is megérte. Gondolom annak idején 8 éve, mikor itt a nagy bozótból kijött ez a sír, akkor valahol ez lett a vízió, hogy legyen egy ilyen megemlékezés. Igen, hát akkor megfogadtuk, hogy minden éven eljövünk. Minden éven meghívjuk azokat, akik el akarnak jönni, és minden éven többen vagyunk. Hát a pandémia egy kicsit megszakította, 2 éven keresztül csak néhányan jöttünk el. De most elindítottunk egy ifjúsági programot, melyhez 3 középiskola csatlakozott, és a fiatalok most eljöttek, és hát örömmel mondhatom azt, hogy jövő héten mindhárom iskolába rendhagyó történelem órán elmondjuk Sátorölgyi zsidóságának történetét a fiataloknak, és bízunk benne, hogy lesz közöttük, akit érdekel, és egyre többet megtudhatnak arról, amit mi előlünk is eltitkoltak, és 3 generáció nem tudhatott. Azt, hogy a 21. században is fennmaradhat Kastenbaum Márton neve, talán még ő maga sem remélte. Azt igen, hogy a támogatásból létrehozott iskola tanulóinak megváltozik az élete, ha tudáshoz jutnak, és ez így is történt. El kell mondani, hogy ez az iskola egyébként az egész országban az első volt. Egyedülálló első, ilyen még nem volt. Volt már akkoriban oktatás, de a zsidó fiataloknak csak vallási oktatása volt, vallási tárgyakat tanultak, ami hát a hétköznapi mindennapi életben ugye természetesen nem volt elegendő. Ezt ismerte ő föl, erre fordította gyakorlatilag minden vagyonát, és ennek aztán csodálatos eredménye lett. Mert azok, akik itt tanultak és megszerezték a szükséges ismereteket, azok később a világéletben is nagyon jól tudtak érvényesülni. Ahogy itt elmondtam, orvosok, ügyvédek, kereskedők, vezető emberek lettek belőlük, és ezt mind gyakorlatilag az alapokat ehhez itt sajátították el. Kedves megjelentek, köszöntöm Önöket tisztelettel, mint elhangzott, Gyerty János András vagyok, a Mazsihisz és a Budapesti Zsidó Hitközség Dohány utcai közösségének tagja, melyet dr. Fröhlich Róbert, az országos főnapi vezet. Én ezeken az emléknapokon, az emlékrendezvényeken most már évek óta többször itt voltam és vettem részt, és módon volt követni, figyelni azt a feltáró és emlékező munkát, amit Juhász István szervezett és szervez és vezet mind a mai napig, ami egy hihetetlen tiszteletre méltó munka, egészen olyan szintig, hogy a kezdeményezésünk alapján a zsidó hitközség vezetése, az elnök úr kitüntette
nemrégiben Istvánt a Magyar Zsidóság emlékéremmel ezért az emlékező munkáira, amit itt folytat. Ő kért fel engem erre a mostani emlékező beszédre, csak egy kicsit zavarban vagyok, és nehéz lett a helyzetem, ugyanis sok minden elhangzott már az autóbuszon. Azon gondolkoztam, hogy most akkor én az előre megírt beszédemmel mit csináljak. Nyugodtan De aztán arra gondoltam, hogy miután Keszthelyben Márton felismerte az oktatás és a nevelés jelentőségét, ez volt ugye a fő motiváció annak, hogy iskolát alapított, mert rájött arra, hogy ennek mekkora óriási jelentősége van. Ahogy István is elmondta, az, hogy Újhely és az újhelyi zsidóság ilyen jelentős szerepet játszhatott a város életében, nem kis részben annak volt köszönhető azoknak az alapoknak, amelyet ebben az iskolában szereztek meg a különböző zsidó diákok. Ezért azt gondoltam, hogy miután ismétlés a tudás anyja, én mégis csak el fogom mondani ezt a beszédet, és eleve elnézést kérek azért, hogy bizony lesznek benne ismétlések, remélem azért nem lesz nagyon bántó. Úgyhogy kérem, hallgassák meg, amit mondani akarok. Ugye itt állunk Keszthelyben Márton sírjánál, kíváncsiak vagyunk, hogy ki is volt tulajdonképpen Keszthelyben Márton. Keszthelyben Márton héber nevén Rafael. Egy zsidó vallású emberként Galíciában született, az én ismereteim szerint 1749 környékén valamikor, a Szándeszi kerületben, ez ma Lengyelországban van. Egyszerű szegénysorban élő szülőktől származott. 20 éves korában vándorolt be Magyarországra, és Zemplén megyében telepedett le, és itt egy ideig parasztcselédként szolgált. Hűséges természetével, szorgalmas és takarékos életmódjával családi tűzhely alapításába kezdett. Előbb a Gönci, majd a Homonnai rabbi lányát vette feleségül, azonban mindkét házassága gyermektelen maradt, és ezért vállással végződött. Tudni kell, hogy a zsidóságnál, a zsidó házasságban nincs gyermek, az majdnem, hogy kötelező válók. Tehát itt nem volt semmilyen személyes konfliktus, egyszerűen nem volt gyerek. Nem tudni, hogy miért, nem kinek a hibájából, de sajnos mind a két házasság gyermektelenül végződött, ezért vállással. Ezután 40 éven keresztül élete végéig egyedül élt Pelejtén, egy kis földbirtokán gazdálkodott, amit hallottunk, ugye megtakarított pénzéből vásárolt. Keszthelyben Márton Rafael legendásan egyszerű ember volt. Parasztruhában járt, és szinte a fukarságig takarékosnak ismerték őt, még gúnyolódtak is rajta, hihetetlen volt. Műveltsége nem volt az olvasásra és az írásra, nem nagyon kötött barátságot, azonban Zemplén megye csak nem valamennyi tekintélyes férfiával barátságot tartott. Hihetetlen értelmes volt, nagyon jókat tudtak beszélgetni, meghallgatták a véleményét, annak ellenére, hogy nem volt írástudó ember. A megyei gyűlések napján Pelejtéről mindig Újhelybe ment, ám inkább gyalog tette meg az utat azért, hogy ne kelljen kocsit fogadni, ezzel is megtakarított valamennyi pénzt. A megyei gyűlések idején naphosszat ebéd nélkül ült a megyeháza kapuja előtt egy kövön, és a déli órákban csak egy darab száraz kenyeret rákcsált el. A megyei gyűlések ideje alatt pedig mindnevű barátjánál szállt meg Újhelybe. Keszthelyben Márton Rafael 1829. november 28-án kora reggel hunyt el végleg a szemét. Ugyanúgy, mint az egész élete, egyszerű volt a végórája is. Minden pompa nélkül kívánta az eltemettetését, és a saját földbirtokának a földjében akart nyugodni. Kívánsága teljesült, ám a sírjánál, teteme felett senki sem mondott el a gyászoló zsidóknak a legszentebb imáját, a kádist. A megyei közgyűlésben Resko Mihály ügyvéd azonnal bejelentette Keszthelyben Márton november 28-án Pelejténbe következett halálát, és kérte annak a megyei levéltárban lévő végrendelete felolvasását. Ekkor a végrendelet épségben tárt örvegységét feltörték, majd ezt a közgyűlés résztvevői előtt annak teljes terjedelmében felolvasták. Általános megdöbbenést keltve a közgyűlésben azzal, hogy mekkora vagyon maradt utána, de különösen azzal, hogy milyen nemes célt szánta vagyonának a felhasználására. A végrendeletnek a teljesítését Keszthelyben Márton nem a zsidóság vezetőire, hanem a tekintetes nemes vármegyére hagyta, ismervén ugye a zsidók közötti állandó vitatkozásokat és veszekedéseket, abban bízott, hogy az ő közjóra törekvő igyekezete a vármegyei vezetők törvényes és hűséges munkája révén meg fog valósulni. Végrendeletében Keszthelyben Márton így fogalmazott, és ez a fontos. Tolvajoknak, idézem, tolvajoknak és zsiványoknak
és más e forma közcsendességet háborgató rossz embereknek ennyi lehet elszaporodásokat, én egyedül a neveltetés és tanítás módjának a hiányosságaiból vélem származni. Ezért az oktatás fontosságát felismerve tekintélyes vagyonának egy jelentős részét a zsidó gyermekek nevelésére szolgáló zsidó világi népiskola létrehozására rendelte fordítani. Ugyanakkor az oktatás és a szegények támogatása mellett a megyei kórház őrültek osztályára és a rabik megsegítésére is támogatást biztosított. Hitsorsosaik közül eleinte csak kevesen fogták fel a végrendeltének a nemes szándékát, és csak a megye vezetői ismerték fel és méltatták annak a jelentőségét. Így tette megye alispánja, Vaj Miklós báró is, aki amikor a végrendeltéről a közgyűlésnek jelentést tett, csak nem könnyekre fakadt. A végrendelet végrehajtása során annak rendelkezései szerint a zsidó népiskola létesítésére létrehoztak egy alapítványt, ezt úgy nevezték a Kestenbaum tömeg. Az iskola létesítése azonban nagy nehézségekbe, komoly akadályokba ütközött. A haladás ellenségei ugyanis a Kestenbaum alapítványt erőnek erejével rá akarták venni arra, hogy az iskolát inkább akadémiának, vagyis felsőbb szintű talmudistákat tanító vallási oktatást adó helynek, mint népiskolának alakítsák ki. De a hitközség, Schönmuldes bíró, ahogy István elmondta már, a hitközségi elnöklete alatt azonban határozottan kiállt a végrendelet 6. pontja szerinti népiskola megnyitása mellett, annak érdekében, hogy abban a tanuló ifjúság a Talmud és a többi héber tantárgyakban, valamint ezek mellett a hazai nyelvben és a szükséges világismeretekben is oktatást nyerhessen. Jellemző módon egyébként még a héber nyelvet is magyar alapokon és magyarról tanították át héberre. 1838. szeptember 4-én, tehát gyakorlatilag 10 évvel Kestenbaum Márton halála után a megyegyűlés elfogadta a hitközség javaslatát, és kimondta, hogy a Kestenbaum végrendelet szerint felállt iskolát a zsinagóga szomszédságában álló Betzenheim Ferdinánd herceg tulajdonát képező épületben legkésőbb az év novemberének első napjáig nyissák. Pelejte, a szlovák falu is emlékezni akar, fejtette ki a sírnál a falu polgármestere. Ezért az emlékezés napi program szervezőjével, Juhász Istvánnal közösen a település közösségének is bemutatják a falu egykori tagját, Kestenbaum Márton Rafaelt, életét, törekvéseit, az új helyi iskoláját és annak célját. Az zemplini zsidóság szerepének megismertetésére törekszik a program maga is. Azzal, hogy minden évben ezen a napon Sátoraljaújhely valamely pontján egy márványtáblával idézik meg a város volt zsidó polgárainak nevét. Idén a Rákóczi út 3 szám alatti épületre került tábla. Gyarmati Béla fűszer és vaskereskedéssel foglalkozott. Egykori üzlete helyén ma is boltok vannak, ahogyan a Rákóczi utcán mindenhol. Az összeírások szerint 1910 körül nagyjából 120-130 kereskedő működött ezekben az üzletekben, nagyon változatos portfólióval, vasfűszerkereskedők, könyv-papírkereskedők, ruhakereskedők egyaránt előfordultak ezekben a kis üzletekben, tehát egy ilyen gazdasági kereskedelmi centrum szerepe volt a Városszövetben ennek az utcának, aminek a régi épületállománya még őrzi ennek az emlékét, noha ugye a kereskedelmi portfólió jelentősen átalapult, de ezek a történeti épületek ma is őrzik ezeknek az egykori ítélt zsidó kereskedőknek az emlékét. Az egykori zsidóboltok utcájába tett séta után dr. Cinner Tibor jogtörténész nyitotta meg a konferenciát. Neki is van mire és kire emlékezni, hiszen dr. Cinner Sándor a Sátoraljaújhelyi Zsidó Kórház főorvosának unokájaként az ő életét is meghatározta a zsidóság elhurcolása. 2 gondolat az, ami köré szerettem volna ezt a mai megnyitót összeállítani. Az egyik, hogy rendkívüli örömünkre szolgál személyemnek is az, hogy ismételten itt köszönhetjük körünkben Pelejte polgármesterét, ha úgy tetszik, újjáválasztott polgármesterét, András Marek urat, akit idén ismételte, vagy tavaly télen polgármesterré választottak, és mint ahogy hallhattuk az autóbuszban, meghatározó szerepe volt abban, hogy a Kestenbaum emlék, ünnepség nem csupán Sátoraljaújhelyre, hanem a szülővárosra is, vagy a halálozás helyére is kötődik.
A másik gondolatsor, amiről beszélni szerettem volna, hogy végre értelmet nyer Zemplén. Azért nyer végre értelmet, mert idén nem csupán Sátoraljaújhelyről, hanem Sárospatakról is szó lesz, amelynek temetőjében rokonságom éppen úgy, mint Újhelyben jó pár tagja nyugszik. Patak története, Patak zsidóságának a története épp olyan fontos a zsidóság, a zempléni zsidóság szempontjából, mint amilyen Sátoraljaújhelyé volt, még akkor is, ha Sárospatak nem volt vármegye székhelye, és még akkor is, ha lakosságának nem volt zsidó polgármestere, igaz, hogy rövidebb ideig, mint ugye Reinhard Salamon, és méghozzá épp úgy rövidebb és kevesebb volt a zsidóság lakossághoz viszonyított számaránya, mint amilyen ez Sátoraljaújhelyben annak idején. Egy harmadik gondolat, ami azért ide tartozik, és ez a mai emléktáblához kötődik. Gyarmati Lacival nekem, mint utolsó legközvetlenebb leszármazottal, mert 3 gyereket most hagyjuk ki ebből a sorból, gyerekkorom óta fűzött össze a barátság egészen odáig, hogy az udvarokon fordított gombfocizás fontosabb volt, mint az édesapa kikiáltása, hogy Gagarin van az űrben, mikor Bonaparte éppen gólt rugott. Úgyhogy az emlékek ezek körülbelül ebből az időszakból származnak, és utána azokból az évekből, amikor ő Sopronból, én pedig Debrecenből egyetemistaként jöttem vissza, és abból az időszakból, amikor Újhelynek volt egy borbarlangja, nem a bor volt a fontos, hanem a barlang, amely adott egyfajta feelinget és egy kötődést a szülővároshoz. Megragadva a lehetőséget engedjék meg, hogy külön köszöntsem András Marek úr mellett Gyerty János András urat, aki bevezetett minket a Kestenbaum család történetében, Rafael bácsinak a történetében, még akkor is, ha ez ismétlésnek tűnt sokak számára részleteiben az autóbuszban tartott előzetes juhász felkonferálás után. Hasonlóképpen köszönet illeti a miskolci rabi urat, a Hasiach közösség rabiát, aki nem csupán énekével, hanem magyarra fordított, és mindegyikünk számára érthető szöveggel tette érthetőbbé mindazt, amit énekelt. Külön köszönteném Susán Eszter hölgyünket, aki a Tomlantos Intézetnek a képviselője, valamint mindazt a 3 előadót, akikről építészetni, etnográfiai, sárospataki emlékeket fogunk hallani, így Gábor Annát, Tamás Erzsébetet, illetve Trembecki Lászlónét. Nem látom itt sorainkban, ahol köszöntenem kellett, látom most már, Fazekas Márk urat, Sátoraljaújhely aljegyzőjét is, aki számos ilyen rendezvényen minden alkalommal megtisztel minket, és aki azt kell, hogy mondja, szívét, lelket öntve minden olyan kezdeményezést, ami van, a maga szerény keretei között támogathat. És mi az, amiről nem kellene beszélni, de mégis muszáj szólnom? Arról muszáj szólnom, hogy itt különböző adatok, különböző számok keringenek, hogy mennyi zempléni zsidót szállítottak el, mennyit ért vissza, mennyi volt a létszámuk. Egyetlen egy nagyon szomorú adatot mondok. Mindennek a következményeként nem Újhelyből származó, még 5 sem volt a mai megemlékezésen. Mindez a történelem különböző viharait, a több mint 100 esztendővel ezelőtt kezdődött folyamatokat adja vissza számunkra, hogy még egy kadis sem lehetett elmondani, mert fele létszámmal volt meg a minyenhez szükséges 10 férfi résztvevő. Én úgy gondolom, hogy az a kezdeményezés, amit itt a Zempléni Regionális Vállalkozás Fejlesztési Alapítvány ennek az emlékprogramnak a keretében megkezdett, példanélküli. Nem azért példanélküli, mert ilyen kezdeményezések máshol nincsenek, gondolhatok a fővárosi botlókövektől kezdve a különböző temetők helyreállításán, zsinagógák helyreállításán, határon, innen határon túl, gondolok itt Szabadkára, de az az igazság, hogy valahogy, ahogy az István is elmondta az autóbuszba, Újhely története eltűnt a képernyőről, és eltűnt vele a zempléni zsidóság is
történetében. Mert megírták Mádot, most hála Istennek elkészült Sárospataké, de megkészült Abaújszántó is, tehát előbb-utóbb a gyermekek, hozzátartozók, túlélők még, akik vannak, papírra vetik emlékeiket, vagy kikutatják, de azt hiszem, hogy ami az Isten igazából a legfontosabb, és ezt nem véletlen hangsúlyozom, az ő jövő heti 3 történelem óra lesz, amit a sátorújhelyi középiskolások számára az intézmény szervez. Azért fontos, mert ha történelemkönyvekből kimaradt, a tanórák tananyagából kimaradt, akkor szükséges, hogy legalább a helytörténet keretei között mindenki megtudja mindazt, hogy nagyszüleik, dédszüleik, ahogy tetszik, ükszüleik, vagy éppen ahol még szerencsések, az édesapák vagy édesanyák múltja miről szólt, és ne csak a rosszról szóljon, hanem arról az építészeti és egyéb emlékegyüttesről, ami akár éppenséggel Kesztenbaum Mártonra felhez is kötődik. Ugye az első program minden évben a Kesztenbaum megemlékezés, amelynek ugye az első lépcsőjét délelőtt az ott résztvevők, néhányan önök közül is voltak ott, hát úgymond egy kicsit talán bővebben élvezhették, bemutattuk a elején felelhető Kesztenbaum emléket, Kesztenbaum sírját, de mielőtt a magáról, Kesztenbaum Mártonról és a Kesztenbaum féle világi, idézőjelbetéve a világi szót, izraelita tanodáról néhány gondolatot mondanék. Nagyon fontos, hogy Pelejtéről néhány szót szóljak, és néhány mondatot mondjak el arról, amit András Marek úrral mintegy immáron 7 évvel ezelőtt közös munkánk eredményeképpen fellázunk. Pelejte a 18.-19. században egy magyar község volt. Zemplén, Epegesi hegylánc övezte kis völgyében magyarok éltek. A 19. században, bocsánat, a 18. században néhány Galíciából áttelepült zsidó ember került Pelejtére, köztük volt Kesztenbaum Márton is. Amikor ennek az épületnek a történetét kutattam, akkor szembesültem azzal, hogy ő Pelejtén élt, és 2 évig kerestem Pelejtén a sírját, nem találtam meg. A dokumentumok között egyértelműen az volt, hogy végakaratában a saját tanyáján temették el az ő kérésére. Én 2 nyáron át körbejártam Pelejtét, jobban ismerem már, mint a pelejtiek, Letkocice a mai neve ennek a településnek. És a második évben már a polgármester úrhoz fordultam, mert sehol nem találtam. Rengeteg tanya volt a környéken, de sehol nem volt még olyan lehetőség se, hogy találjuk valamit, ami emlékeztet Kesztenbaum Mártonra, miközben a dokumentumok Kesztenbaum iskola történetének, illetve az alapnak, a Kesztenbaum tömegnek a levéltárgyi anyaga szinte mindent tartalmazott. Csak épp azt nem mondta meg, hogy Pelejtén hol. A képen látható polgármester úr 2016-ban, most itt van közöttünk, és hadd üdvözöljem, és kérek neki egy nagy tapsot. Ő az, aki nem tud magyarul. Én pedig nem tudtam szlovákul. Közös tolmácsunkkal, akit itt láthatnak a képen, jó néhányszor meglátogattuk és próbáltunk nyomot találni. Kérésére meglátogattuk a 90 fölötti lakosokat, hogy hát ki valamit tud. Hát tudják, több délutánt eltöltöttünk Pelejtén, nagyon sok idős emberrel beszélgetünk, rengeteg háborús történetet végighallgattam, de Kesztenbaum Mártonról egy halvány sejtelme sem volt senkinek. Már feladtuk. Egyszerűen azt mondjuk, hogy hát
valószínűleg elveszett, nincs meg, nem találjuk. És akkor a polgármester úr csak nem nyugodott és mutatta tovább, hogy hát valami csak van. Ugye volt egy információnk, ami azt jelezte, hogy Pelejtén a sírja a tanyáján, a földbirtokán lévő tanyáján van, mert akkor, amikor őt eltemették, még nem volt zsidó temető Pelejtén. Polgármester úr egy 1908-as haditérképet küldött nekem, menjek el, nézzük meg, hogy hol is lehet itt, mert itt van egy zsidó temető. Hát megbeszéltük közösen, hogy hát akkor örülünk, találtunk egy zsidó temetőt, valószínű, hogy később jött létre ez a zsidó temető, az 1828-as Kesztenon Márton halálát követően, mert akkor, mikor ő eltemetkezett, még nem volt zsidó temető. És hát utolsó lehetőségként azt mondtuk, hogy hát nézzük meg, hogy hol is lehet ez a temető. Ez volt az a térkép, amelynek itt a önök felől jobb felső részén 4 keresztet látnak hosszában. Azt jelezte, hogy ott volt egy zsidó temető. Hát elkezdtük keresni, hogy hol is lehetett ez. És hát a légi felvételen láttuk ezt a sötét-zöld pöttyöt, amit hát az légi felvétel az a 90-es években készülhetett. Kimentünk a helyszínre, megnéztük, 4 méter magas, szederindával bedőlt dzsungel, ami megközelíthetetlen. Nem tudtunk bemenni, természetes volt, hogy valamit tenni kell, és akkor polgármester úr felajánlotta, hogy ő csinál néhány válogatott közmunkásokkal ebbe a irdatlan nagy bozótosba, és ha megvan majd szól, és menjünk nézzük szét, hogy mi van oda bent. És hát itt már láthatók azok a válogatók, amiket itt megpróbált a közmunkásokkal kitakarítani, és föllentjük a szilvafákat, diófát a gaz közepén, ami utalt arra, hogy itt valószínű volt egy tanya hajdanán. Hát ezek a magoncokról kelt fiatalabb szilvafák és diófák voltak ugyan, de valószínű, hogy itt volt annak idején élet. És hát az egyik vágatba sétálva megpillantottam a síremléket. Szakadó esőben, vegyvédelmi ruhában. Polgármester úrról még rajta, ami már levettük a fények erejét, felvettük Kesztenon Márton sírját. 167 évvel ezelőtt emelt ezt a síremléket Kesztenon tanoda, 1856-ban. Természet megőrizte. Itt látható, hogy néhány moha van rajta mindössze, de tökéletesen olvasható a tábla, teljesen éppen megmaradt a síremlék. A sír hatalmas kövekkel körbevéve, egyetlen egy dolog hiányzott a sírról, a vasrács, amit az iskola készíthetett rá. Hát azt valószínű, hogy a 40-es években még a háború előtt a vas iránt érdeklődők összegyűjtötték. Hát így vertük föl ezt a Márton sírját, ahol azóta is minden éven tiszteletünket tesszük és megemlékezünk a nagy adakozóról. Itt látható a sír felirata, ez a kép a megtaláláskor készült. Semmi más nem kellett tenni, lemosni a síremléket. Ehhez mi nem jutunk hozzá. Ez tökéletesen megőrizte a természet. Aki ma ott volt, itt lévők közel fele volt délelőtt velünk Pelejtén, láthatta, hogy teljesen éppen. Kérdezték, hogy restauráltuk? Nem, tökéletesen megvan a felirat, tökéletesen olvasható, a másik oldalán pedig héber nyelven van egy emlékfelirat, ami hasonlít az itteni emléktávol emlékfeliratához, az iskola helyzettel. Hát úgy gondoltam, hogy elmondom önöknek ezt a történetet, ezt még itt nem mondtuk el. De mielőtt után polgármester, újra polgármester lett, és nagyon sokat segített, és reményegzően ezután is fog segíteni nekünk. Ma Pelejtén nem él magyar nyelvet beszélő ember. De eldöntöttük még az előző ciklus végén, 5 évvel ezelőtt, hogy megismerkedjük Pelejtén Kesztenon Márton történetével,
és örömmel mondhatom, hogy polgármester úrral október 20-án egy nagyfalu rendezvényen szlovák nyelvű prezentációval bemutatjuk ezt a Mártont. A pelejteieknek az egykori pelejtei lakosról elmondjuk, hogy ki volt ő, mert az mostaniak sajnos semmit nem tudnak róla. Hát ennyi a sír megtalálásának története. Köszönet még egyszer polgármester úrnak, köszönet a kollégáinak, köszönet a Tomlantos Intézetnek, aki azóta finanszírozza, hogy minden éven a temető rendbetételét meg tudják csinálni, és hát örömmel mondhatom, hogy nagyon szépen rendbetették a temetőt is magát, mert utána ez kiderült, hogy később a pelejtei zsidó emberek Kesztenbon Márton sírja köré temetkeztek. És így alakult ki az a zsidó temető, amelyet a haditérképen megtalált. Hát ennyit talán nagyon röviden a történetről, és hát Kesztenbon Márton Rafaelről nagyon sok szó esett ma már a délelőtti csoport, aki velünk volt, és örömmel mondhatom, hogy 2 középiskolai osztály is volt velünk a pelejtei sírnál, és nagyon élveződők és fegyelmezettek voltak. Számomra nagyon meglepő volt, és örömmel mondhatom, hogy a mai fiatalok között is vannak nagyon érdeklődő fiatalok, akik a történelem iránt érdeklődnek. Kérdéseik voltak, ide is még eljöttek a fogadásra, és többeknek kérdései merültek fel, ami számomra a mai ifjúságnál nem mindig egyértelmű. A Kasztánbaum zsidó iskola 105 éves fennállását 1838. október 16-án kezdte meg. Ebben az időszakban már több ezer zsidó család élt Zemplénben. Életüket, betelepedésük körülményeit kutatja jó néhány évtizede Gábor Anna építész etnográfus. A konferencián a Mint a folyó mentén a kertek című kötetén keresztül beszélt a szabolcsi és zempléni zsidóság építészeti emlékeiről. A levéltári anyagok kapcsán jöttem rá arra, hogy itt nem csak épületekről van szó, amit nyilván tudtam, de hogy ebből az anyagból egy egész település történet felvázolható. Nagyon érdekelt az, hogy mikor jöttek, honnan jöttek, mivel foglalkoztak, hogy kezdődött ez az egész. Ami engem érdekelt végül, amire kíváncsi voltam, honnan jöttek, meg mit csináltak, az sokkal korábbi volt. Az több száz évvel korábbi történet, építkezési anyagból csak ezt a legutolsót, mivel már egy későbbi település volt, nem tudom másképp kifejezni, a különbözőséget lehetett felfedezni. A korábbiban nem volt különbözőség, vagy ha volt is, az már nem volt meg. Úgyhogy tulajdonképpen a könyvben is az írott anyag és az építkezési anyag, kivéve a Mádi templom, zsinagóga, meg ez egy ilyen megmaradt híres emlék, ez teljesen 2 különböző kor. És hát azért ezek az épületek ahhoz képest, amikor először végigjárta az vidéket, 1-2 megújult, hát 1-2 meg eltűnt. Egész biztos, már hallottam többről, hogy nincs meg. Tamás Erzsébet a Sárospataki Zsidó Közösség története című írását is megismerhették a találkozó résztvevői. A helytörténeti kutatásairól ismert pedagógus még számos sárospataki zsidó családdal tartotta a kapcsolatot, ezért is érdekelte a téma. Ebben a konferenciás sorozatban pedig mindig bemutatnak egy olyan írott dokumentumot, amely a mi vidékünknek a zsidó emlékeit dolgozza föl. Hát adott volt ez a munka, ez körülbelül mikor indult, és hogy milyen indítatásból kezdte el a zsidó hagyományokat, a zsidó gyökereket kutatni Sárospatakon? A könyv 2022 nyarától indítható tulajdonképpen a története. Én mindig gyűjtögető voltam, gyűjtöttem a képeket, gyűjtöttem a történeteket, és 2022 forró nyarán elővettem azt a könyvet, amit Izraelből kaptam, Asher Zohártól, vagyis Fényes Györgytől. És tele volt rakva gyűjteményemmel, képekkel, anyaggal, történetekkel, és úgy gondolkodtam rajta, hogy nem hagyhatom itt, mert senki nem fogja megcsinálni,
Nekifogtam, és sorrendbe raktam, kronológiai sorrendbe, és megcsináltam belőle a könyvet, hogy így mondjam. A könyv azért nem került kiadásra, mert végeredményben én csak egy emléket akartam állítani a sárospataki zsidóságnak. Én 1935-ben születtem, tehát a háború idején 10 éves voltam. És a háború előtti zsidó emberekre emlékszem. Édesanyámmal voltam, patikában voltam, játékboltban voltam, itt-ott, és emlékszem a történetekre is, amit most majd az előadásom folyamán elő is fogok adni, hogy milyen érdekes és milyen szomorú emlékeim maradtak abból a korból. Úgyhogy azóta aztán megkeresett Juhász István úr, és mondta, hogy akik kérnek, azoknak talán így mondta, hogy CD, vagy nem tudom, hogy szokták mostanában mondani, én nem foglalkozom ilyesmivel, nekem csak a pendrive-omon van, és ha valaki kér, akkor abból szoktam másoltatni. Az érdekes, hogy azért nem egy olyan rég letűnt kor ez, de mégis olyan gyorsan elfelejtődött, és hát Sátoraljaújhelyből még csak-csak, de lehet Sárospatakról kevesebb emlék van, hogy milyen nagy számú zsidó közösség élt. Sárospatakon 1036 zsidó személy élt, a háború után körülbelül 35-40-en jöttek vissza, és őket is ismertem, ugye mindegyiket, már akkor felnőtt voltam végső soron, ezt lehet mondani, már tanítóképzős voltam az 50-es években. Úgyhogy nagyon szomorú, borzasztó az ő sorsuk, hogy így mondjam. Hát tudja mindenki, hogy a holokauszt ugye mit jelent, és ezt jóvá tenni nem is nagyon lehet. Erről van egy nagyon szép versem, amit el fogok mondani az előadásom végén. A Sárospatak életben ők ugyanolyan nagy szerepet játszottak, akár gazdasági vagy kereskedelmi formában, mint ahogy itt most elhangzott, hogy Sátoraljaújhelyben milyen fontos szerepük volt? Igen, felvették a zsidó lányokat, zsidó fiúkat a református gimnáziumba, a polgáriskolába, és jártak szépen ugyanúgy, mint a többiek, és hát az iparosság is befogadta, hogy így mondom, ezt a szót használom, tehát az iparos vezetésbe is részt vettek, ez szebb szó, részt vettek, van róla 1926-ból, 27-ből képem, amit be fogok mutatni az előadáson. Úgyhogy Zeisler Mohr, Gold Mohr és Deitsch Hermann. 3-an vannak a képen, akik benne vannak az iparos vezetésben. Akartak, próbáltak asszimilálódni, nyilván volt egy ilyen erőszakos asszimiláció is egy idő után, illetve hogy mennyire maradtak meg a sárospataki épületek? Az épületek megmaradtak, csak más funkcióval működnek. A legmostohább körülmények között a mikve, a rituális fürdő van. Ugyanis annak 2 tulajdonosa van, az egyik újhelyi, a másik debreceni, és én többször mondtam már a közmeghallgatáson, hogy azzal az épülettel valamit csinálni kellene, mert egy mélyedésben van, még akkor az előtte lévő utca nem volt meg. A háta mögött van az újonnan épített új bástya, de az is egy torzó, mert a bástyának a másik fele az utcán volt, amit lebontatott Bretzenheim Károly, talán jól mondom, és megnyitotta az utat a templom fele. Tehát utat készítetett, és feltöltötte a várárkot, és így lett olyan utca, ahol bemehettek az emberek a római katolikus templomba. Akkor ez az egyik ilyen emlék, ami mai napig megvan Sárospatakon. Temetkezési hely, azok eltűntek? Volt temetkezési hely is, a könyvben megtalálható kronológiai sorrendben minden épületnek a felépítése. Az ortodox zsidó zsinagóga, így mondom, zsinagóga
a Bodrogparton volt, az 1800-valahányban építették az elsőt, az leégett, utána építették a másodikat, és a háború után még megvolt romjaiban, de nem a bombázásról, mert Patakon nem voltak bombázások, hanem egyszerűen leromlott. Egyszerűen leromlott, igen. A neológiumaház, az pedig, hát most műszaki áruház. A Tomlantos Intézet oktatási programjai az antiszemitizmus és az idegen gyűlölet megelőzését szolgálják. Az Izraelben történt események kapcsán a pedagógusoknak is tudnak segítséget adni, hogyan beszéljenek az ott kialakult helyzetről. Ezek az alkalmak azért jók, mert hogy olyan programokról is hallunk így a vidéki Magyarországon, amelyre esetleg először fővárosban, Budapesten indít el a Tomlantos Intézet, és most ilyen példa ez a Zahor Alapítvány programja, de mi ez pontosan? A Zahor Alapítvány az tulajdonképpen már egy elég régóta működő alapítvány, ami egy oktatási anyagot dolgozott ki tanároknak, hogy hogyan lehet holokauszt túlélőkkel készült interjúkat használni az oktatásban. Amerikában van egy alapítvány, akik még így a 90-es évek folyamán vették fel ezeket az interjúkat, és akkor kikeresték, hogy egy-egy településről szóló interjú részleteket, és azokat felhasználták, és erre építettek egy oktatási anyagot. Tehát ez teljes mértékben a Zahor Alapítványnak az anyaga. A Tomlantos Intézet tulajdonképpen csak összekötötte az ERV-ját, a Sátoraljaújhelyi Vállalkozási Regionális Alapítványt, és ezt a Zahor Alapítványt, és mi tulajdonképpen támogatjuk ennek a programnak a megvalósítását, de ők nagyon éppen annyira fontos partnerek ebben az együttműködésben. És ennek az a célja, hogy minél több fiatalt bevonzunk, és számukra is érthetővé tegyük ezt a történetet, és például többek között a Zahor Alapítvány egy ilyen telefonos applikáció formájában teszi ezt bárki letöltheti ingyenesen, az a neve, hogy iWalks, és Mádról, Olaszliszkáról, Bodrogkeresztúrról, Abaújszántórról és Miskolcról is készült már ilyen anyag. Az ember letölti ezt az applikációt, és akkor ott akár otthon is végig lehet menni, és vannak nagyon érdekes kérdések, információk ezeknek a helyeknek a történetéről, és azon belül a zsidók történetéről. Hát ez az egyik lehetősége annak a modern digitális eszközökkel becsatolni a gyerekeket. És hát most még egy szomorú apropója van ennek a találkozónak, ugye a nemzetközi események, a Tomlantos Intézet gondolom figyeli a mindennapokat, hogy hogyan lehet majd segíteni, vagy még most nagyon nem tudunk felucsúdni a sokból. Igen, hát a Tomlantos Intézet munkájában ez úgy jelenik meg, hogy például vannak különböző oktatási anyagaink, például az antiszemitizmus kezelésére és megelőzésére, aminek egy formája az Izrael ellenesség is, és nemrég jelent meg magyar nyelven az EBESZ-nek erről egy kiadványa, ami tanároknak szól. Ez egy 10 füzetből álló tananyag, aminek az egyik része kifejezetten Izraelre fókuszál, és ezt is nagyon tudjuk ajánlani a tanároknak, mert ez a téma ugye az oktatásban is előjöhet. Hogyan beszéljünk a diákokkal erről a helyzetről. A Zahor Alapítvány a Társadalmi Emlékezetért civil oktatási szervezet, személyes élettörténetekre épített digitális oktatási anyagokkal, iskolai programokkal és pedagógusoknak szóló szakmai továbbképzésekkel kívánják segíteni a 21. századi kompetenciák fejlődését és fejlesztését. Programjukat Sátoraljaújhelybe is elhozzák november 20-án pedagógus továbbképzés formájában. Szomorú apropója is van egyben ennek az eseménynek, hiszen még szinte fel sem úcsottunk az információk alól, és hát ez valahol erősíti is mindazt, hogy mennyire fontos újra és újra elővenni a zsidó közösségek és a többségi társadalom együttélését. Valahol mindig erről is szól ez a nap. Hát igen, sajnos ugye a nagy ünnepük a Szukot 5. napján történt a Hamasznak a terrorcselekmény sorozata, amely kirobbantotta a háborút Izrael és Palesztina között. Sajnos nagyon szomorú, és nagyon sok ezer ember fog ennek áldozatává válni. Hát itt a mai ünnepségen is erről megemlékeztünk, és hát az összefogás
barátság, az egyetértés, az, hogy testvérek vagyunk. Ez egy nagyon fontos dolog. Az, hogy az elmúlt századokban a zsidó emberek és a magyar emberek felekezettől független testvérként viselkedtek, együtt gondolkodtak, együtt cselekedtek a térségért, a városért. Ez egy nagyon nagy tanulság. A mai emberek számára szinte hihetetlen ez a történet, de azt gondolom, hogy csak így tudnánk a világot megváltoztatni, ha újra ezek a barátságok, ezek az együttgondolkodások, ez a testvériség kialakulása elindulhatna. És hát ebben nagyon fontos szerepe van az oktatásnak, és újra egy nagyon izgalmas programra fordul rá az Zempléni Regionális Vállalkozásfejlesztési Alapítvány. Hogyan lehet jól, és ma már azt mondom, hogy hatékonyan a gyerekeknek tanítani a holokausztot, és egyáltalán a zsidóság történetét. Mit talált meg erre az ERVA, és hogyan kapcsolódhatnak rá erre az iskolák? Hát az év elején elindítottunk egy ifjúsági programot, Emlékezni és emlékeztetni címmel, és hát erre elsősorban most az első program elemként a középiskolákat próbáljuk megnyerni. Ehhez ma már 3 középiskolánk csatlakozott, a 4. tárgyalásban vagyunk. Ma 2 iskola diákjai már a rendezvény első részén jelen voltak, de jövő héten 3 középiskola egy-egy osztályának rendhagyó tanórát tartunk, rendhagyó történelemórát, osztályfőnöki órát, ahol az első lépcsőbe az újhelyi zsidóság történetét próbáljuk megismertetni a fiatalokkal, dr. Cinner Tibor jogtörténész barátommal közösen, és utána pedig egy rövid kis sétát teszünk itt a városban, a zsidó emlékeket nézzük meg a fiatalokkal. Hát ez az első lépés, és hát a második lépés az november 20-án lesz, amikor a tanáraink számára és azok érdeklődők számára, akik ebbe a programba részt kívánnak venni, egy oktatást szervezünk a Zahor alapítvánnyal, akiknek profi módon kidolgoztak különböző programokat a mai ifjúság számára, és megtanítják a tanárokat, hogy lehet megközelíteni úgy a diákságot, a történelmi és elsősorban holokauszt programmal, hogy ez ne okozzon traumát, ne okozzon rossz irányú elváltozásokat, mert sajnos, ha nem jól fogjuk meg ezt a kérdést, és úgy közelítünk a mai ifjúsághoz, akkor sokszor egy holokauszt emlékünnepen való részvétel, vagy egy holokauszt tanóra ellenkező hatást vált ki, és holokauszt tagadó gyerekek alakulnak ki. Tehát ennek a elkerülése véget próbáljuk a tanárokat és azokat, akik részt vesznek a programba, megtanítani a módszerre, hogy lehet elkezdeni. És hát a jövő év tavasza lesz a második lépés, amikor a történelemórák, a rendhagyó történelemórák a holokausztról fognak szólni. Az emlékezésnapi programhoz több sikeres kezdeményezés is társul. Ilyenek a 8 esztendő során kiadott könyvek, tanulmányok, összefoglaló kötetek, illetve a zempléni zsidóság története honlap és digitális térkép, amely évről évre bővül, információval, képanyaggal egyaránt. A láthatóság és a folytatás reményében támogatók és támogatások gyűjtése is szóba került a találkozón.